mesterlövész puskáról fogunk beszélni, és a mesterlövész puskánál nagyon fontos, hogy jól álcázzuk magunkat. Az airsoft fegyverek közül legnépszerűbbek az AEG-ek, tehát az automata elektromos motorral működő kivitelűek, utána következnek a valamilyen sűrített gázzal, széndioxiddal, vagy ezek a kis palackról tölthető gáz-blowback-es fegyverek, és talán a legkevésbé népszerűek ezek a springes működésű puskák, amiket alapvetően leginkább a sniper fegyverekhez használnak mai napig, hiszen ott nem szempont a nagy tűzgyorsaság, az se probléma, hogy mint egy igazi puskát, ismétlő puskát minden lövésre fel kell húzni. Mint ugye ebből a jellegzetes ágyazásból is kitűnik, ez az airsoft fegyver, amit a kínai Well cég gyárt, Warrior néven, vagy L96 néven, a Brit Accuracy International-nek az L96-os mesterlövész puskáját másolja. Formailag mondjuk így egész tűrhető, de itt az élethűségben a legfontosabb, hogy az ágyazás hasonlít nagyon az igazi fegyverhez. Műanyagból van, és a két fél darabot csavarok tartják össze. Ez egyébként az igazi fegyver ugyanígy csavarokkal van megoldva, és tudni kell, hogy az igazi Accuracy International fegyverek a briteken kívül sok más hadseregben és rendszerben vannak. A világban ebben a kategóriában a legjobbak közt emlegetik őket. A fegyver működése a következőképpen történik. Ide lehet betenni a tárat. Az ugye látható, hogy itt lenne az igazi fegyvernek a tára, közvetlenül a sátorvas előtt. Tehát ugye ez csak egy airsoft, itt az előágyban jóval előrébb került. Ez a tár, ez olyan 30-40 darab lövedék befogadására alkalmas. Többféle gyári adatot találtam az interneten róla, és hát nekünk is ritkán sikerült kétszer egyformát beletenni, és itt a tárkioldó egyébként előtte. Ezt kell előre nyomni, és utána lehet kivenni a tárat. Mint a legtöbb airsoft 6 mm-es műanyag golyókkal működik. Ez speciál 0,25 g-os, hiszen ezekben a springes airsoft mesterlövész puskákban általában nehezebb lövedék a javasolta. Ezt kinyitom. És ide lehet szépen betöltögetni. Ez megvan. Ide bepattintom ugye az adogató részsel előre. Most van benne a tár. Ha a fegyvert felhúzzuk, akkor már is lövést tudunk leadni, de ha mégsem akarnánk, akkor be tudjuk biztosítani itt, és van egy manuális biztosítója. Ez. Illetve az első billentyűn is van egy ilyen biztosító nyelvecske, mintha egy Glock pisztolyt néznénk. Egy lövés, egy halál, és azért kell mindig védőszemüveget hordani, mert ezek a kemény műanyag lövedékek, ezek hajlamosak arra, hogy pattogjanak össze-vissza, különösen ilyen nagyon messzire levő célra lövünk. Egyébként, amikor ezt a mozdulatot csinálom, akkor nem történik másben, mint egy hagyományos dugattyús légpuskában, tehát hogy hátraúszok egy dugattyút, és annak a rugóját megfeszítem, ez hátul marad. Visszacsukom, és akkor ebben a külső hengerben megy a dugattyú előre, összesűríti a levegőt, és az lövi ki a lövedéket, tehát ez működésében nagyon közel áll egy klasszikus légfegyverhez, mondjuk mint a csőretörős, Szlávia, csak itt nem letöröm a csövet, hiszen sokkal kisebb sebességekkel dolgozunk, meg energiákkal. Ennek a fegyvernek két verzióba készül, az egyiknél 350 fps a torkolati sebesség, másiknál 500 fps, ez speciál az 500 fps-es verzió, ami 0,25-ös lövedékkel 23 zsugos torkolat energiát fog képviselni optimális esetben. Tehát nem egy falbontó még így sem. Gyári adatok szerint egyébként olyan 60 méterre lehet vele célba lőni, ezt mondjuk kis túlzásnak érezhetjük, a saját próbáink alapján inkább azt mondanám, hogy ilyen 30-40 méterről emberméretű célra valóban lehet használni, és annál közelebbről mondjuk egy ilyen 10-15 méterről sörös dobozra. Ha kivettük a tárat,
akkor itt be tudunk nézni a tárfészekbe, és ott láthatjuk magát a dugattyút, illetve hogy azt a kis csövet, ami gyakorlatilag csőre tölti a lövedéket a tárból. Ez meglepően úgy működik egyébként, mint egy igazi puska. És itt pedig láthatjuk, hogy a hop-upot lehet állítani itt benyúlva. Látható ezen a fegyveren, mint egy igazi mesterlövész puskán is, nincsen hagyományos mechanikus irányzék, csak egy szabványos szereléksint találunk itt, amin az interneten láthatóan ez a fegyver különbözőféle távcsövekkel kerül forgalomba. Ezek a távcsövek szinte mind kínaiak és kifejezetten légfegyverre vagy airsoftra valók. Ez is egy ilyen, ami oldalban és magasságban állítható. Ebben még érdekes, hogyha ezt itt letekerjük, akkor itt egy CL2032-es elem van, tehát ennél a szálkereszt megvilágítható, ami különösen jó, hogyha rossz fényviszonyok közt kell sniperkedni. Az airsoft fegyverek óriási előnye, hogy akár egy ilyen irodai épület folyosóján is lehet velük gyakorolni, például kólásüveg felsőtestű céltárgyakra. Meghalt, fekszik! Ezt az airsoft puskát sok országban csak úgy lehet forgalomba hozni, hogyha egy ilyen narancssárga kis kupak van a csőtorkolaton, ezzel mutatva, hogy ez nem igazi fegyver, ezen azonban egészen könnyen lehet segíteni. Ezzel jól megmutatjuk, hogy mi értelme van ostoba fegyverjogszabályokat hozni. De szerintem ennél sokkal okosabb egy valódi accuracy puskára rárakni egy ilyen narancssárgát, és akkor jön a meglepetés. Hiszen egy snipernek álcáznia kell magát.